A repülőtér. A csomaggal ne törődjön, csak néhány apróság van nálam. A pirossal jelzett az Bonjour, monsieur. Este 8 óra után felszállás csak az első vonalon. Felajánlhatom a segítségem? Kérjük leszálljon. Nem utasítom vissza, kisasszony. Los Angelesbe utazik, igaz? Honnan tudja? A jegyére van írva. Köszönöm. Szívesen. Legközelebb majd ön segít hasonló helyzetben. Természetesen, ha bár háton fekve szívesebben tenném. Ha most megfordulsz, akkor még találkozunk. Nem fogok folyton felugrálni, csak hogy mások kibemászkálhassanak. Nekem rengeteg munkám van, ezért is szoktam mindig az ablak mellett ülni. Elnézést, uram. Megtenné, hogy helyet cserél? Persze, nem gond. Parancsoljon, üljön csak a helyemre. Én úgyis jobban szeretek belül ülni. Köszönöm, parancsolja. Örülök, hogy segíthetek. Őszintén remélem, uram, hogy ezzel be is fejeztük a társalgást. A jegye, uram. Mit művel a csomagommal, ember? Kérem, uram, tartsa felhajtva az asztalkát, amíg fel nem szálltunk. Örülök, hogy így aggódik, értem, de az asztalka lehajtva marad, ha megengedi. Már így is épp elég kényelmetlenséget okoztak nekem. Mi a fene ez? Ez a maga holmia? Akkor lenne szíves? Igen, az enyém. Várjon, azonnal kiveszem onnan. Elnézést. Leülhetek maga mellé? Tessék? Köszönöm. Maga mindig ilyen határozottan kézbe veszi a dolgokat. Sok minden került már a kezembe. És lefogadom, hogy a kezét is sok mindenbe beletette. Mondjuk csak úgy, hogy a kezem és a dolgok sokszor találkoznak térben és időben. Hozhatok önöknek valami italt? Igen, kérnénk egy minoli és russzót. Sok jéggel, keverve nem felrázva citrommal, hideg pohárban, nem fagyosban, és hozzá 2 kacskaringós szívószálat.